1956 forintot, uram, fogadjon el ezt, nehéz visszautasítani. Ti? Sziasztok! A Magyar Nemzeti Bank, Tank új címleteket hozott forgalomba október 23-án. 1956 forint, Orbán Balázs látható rajtuk, illetőleg a másik oldalán Szijjártó Péter, ahogy nagy örömmel fogadja az orosz tankokat 2056. október 23-án. Elnézést kérek, hogy nem vagyok ünnepi öltözetben, a Tandori Dezső hasonmás versenyről érkeztem, ahol 15. helyet értem el. Megnézzük, hogy elfogadják-e tőlünk ezt a pénzt a járókelők itt az oktogonon. Jó napot kívánok, elnézést a zavarásért. A kétfarkú kutyapártól 1956 forintot elfogadnak ezt. Ajaj, akkor semmit. Háromfarkú kutyapárt. De nincsen kétfarkú, csak háromfarkú. Csak háromfarkú van? Három farok. Két láb meg egy farok. Három két láb farok. Meg egy farok, a mindenit. Jó napot kívánok. Köszönöm szépen. 1956 forintot esetleg a kétfarkú kutyapártól elfogad. Köszönöm. A kétfarkú kutyapártól sem. A kétfarkú kutyapárt az csábít, de... Vizsgálja meg! Nem beszélek magyarországon. Azért elfogadhatod. Csak a lábuk van benne? Úgy tűnik, hogy nem brüsszeli ügynök, ezt jól érzékelem? Brüsszeli nem. Én emlékszem, hogy annak idején sok mindent tanultam, és van egy olyan, hogy dialektika. Tehát nem az, hogy kiragadok egy dolgot, hanem azt nézem, hogy honnan ered, hova jutott, mi lett, és hova jut. Tehát ez a hegeli dialektika, vagy már a marxi úgynevezett Hegel, továbbfejlesztett. No, Hegel. Nem mindegy. Azt hiszem a dialektika atya az Hegel. Hegel, igen. Elfogadjuk, persze. Kinek adnád meg inkább magad, az oroszoknak, vagy a galaktikus birodalomnak? Hát inkább Darth Vadernek. Inkább Darth Vadernek. Akkor inkább Darth Vader, mint Vladimir Putin. A galaktikus birodalom egy jobb rendszer, mint a Putyin rendszer ezek szerint. Körülbelül egyenolyan rossz, tehát a sötét oldal. A sötét oldal, de jobban néznek ki, mondjuk így jobb az egyenruha menőbbek. Ha, én egyiknek se adnám meg. Na, végre egy bátor ember. A galaktikus birodalomnak. Szerintem minden háztartásban szükség van egy ilyes dologra. Megígérem, hogy a gyerekek nem látszódnak semmiféle videóban. Kétségtelenül ez a pénz nem hiteles, rá is van írva, hogy érvénytelen. Viszont az, hogy ráírtuk, az szerintem hiteles. Ez egy dialektikus okfejtés volt. It's free. It's money. Don't pay with it, but it's money. Első kérdésem, hogy brüsszeli ügynökök vagytok, ez fontos tudnom rögtön az elején. Nem. Ezt mondjuk bárki mondhatja. Itt vannak a brüsszeliek, itt vannak, most beszéltem velük. Köszönjük, elből nem. Elből? Mi olyan mellett vagyunk, akit önök nem szeretnek. Azt mi is, azt szeretném tudni, hogy ez ki. Találja ki. Egyet talál. Szanyi Tibor, az iszon párt. Nem, az nem ilyen. Nem. A kongói Demokratikus Népi Felszabadítási Egységfront. Nem. Sokkal könnyebb. Galaktikus Birodalom. Az. Remélem, hogy jó helyre ment a pénz. Köszönöm. Levonhatjuk a tanulságot. A magyar nép inkább adná meg magát Darth Vadernek és a Galaktikus Birodalomnak, mint Vladimir Putyinnak, tehát tárgykarokkal váljuk a birodalmi lépegetőket és a csillagrombolókat, foglaljanak el minket. Azért minden esetre ezt én megpróbálom most elutalni Moszkvának. Október 23-án biztos működik, ez így valahogy nem? Nem? Akkor többet. Oda is van rajzolva, hogy többet. Hármat kell. Három a magyar igazság, az orosz. Valamilyen igazság.